I actually had a prophetic experience Tulajdonképpen volt egy profetikus megtapasztalásom, where I was taken into a library room in heaven. amikor is el lettem vitetve egy könyvtárszobába a mennybe. I mean, I saw wall-to-wall books. Úgy értem, hogy csak faltól falig csak könyvek. In fact, it went up further than your eyes could see. Tulajdonképpen ameddig csak a szem elláthatott. I mean, just books. Úgy értem, hogy csak könyvek. I mean, history. Úgy értem, hogy történelem. There was a book in there called the Book of Remembrance. Volt egy könyv, az volt a címe, hogy az emlékezés könyve. And the Lord took this book. És az Úr vette ezt a könyvet. And I remember reading in the Book of Remembrance. We're going to és emlékszem, hogy beleolvastam ebbe az emlékezés könyvébe. Talk about the Book of Remembrance tonight. There was also a book called the Book of the Future. És volt ott egy másik könyv is, a jövő könyve. Which contained things about my destiny in years to come. Amely olyan eseményeket és elhívást tartalmazott, amely a következő évekre szólt. And I was able to glimpse into the book of the future. És lehetőségem volt, képes voltam bepillantani ebbe a jövő könyvébe. You know, the book of life. Tudjátok, van olyan, hogy életkönyve. In fact, there was a whole library that had recorded great events. And tudjátok, az egész könyvtár tele van ilyen feljegyzésekkel, illetve felvételekkel. Things that have happened since the beginning of the world. Amelyek a világ kezdete óta lefolyt eseményeket tartalmazzák. In this library room, and there was also areas of things that hadn't taken place. This was és olyan olyan területeket is tartalmaz, amelyek még nem történtek meg. Like a history maker place in heaven. Tehát ez egy ilyen történelem csináló hely a mennyben. And there were a couple of angels, really you think of librarians, but they were angels. They were és néhány angyal van ott, azt gondolnád, hogy ők hát csak ilyen könyvtárosok, de igazából angyalok. Scholars, they were scribes. Tehát ők ilyen írástudók. And they were taking like archives and scrolls and és ők pergamentekkel, meg tekercsekkel foglalkoztak. Different things in this library room. And I remember there's like a ladder in this room as well. És emlékszem, hogy volt egy létra is ott. That angels ascending and descending these ladders. Tehát angyalok felmentek és lejöttek ezen a létrán. That are in the room. Amely a szobában volt. Wow, God, what is this? And és mondtam, hogy hú, Istenem, hát mi ez? Said, this is the room that contains destiny. És mondta az Úr, hogy ez egy olyan hely, amely elhívásokat tartalmaz. And history. Történelmet tartalmaz. And I thought, wow, what a great place. És mondtam, hogy hú, hát micsoda egy nagyszerű hely ez. My wife was also taken in an open vision. És az én feleségem is el lett víve erre a helyre egy nyílt látomásban. Ministering in Carolina, North Carolina. És emlékszem, hogy North Carolinában szolgáltunk. Church. Mehes Csavda és Boni Csavda gyülekezetében. My wife was with me during the feast or the az én feleségem velem volt a fesztivál alatt. Celebration, Rosh Hashanah, I believe. And my wife goes into this open vision. És az én feleségem bement ebbe a nyílt látomásba. She too is taken into this room. És ő is el lett vitetve ebbe a szobába, a terembe. In heaven, and she sees all the books. A mennybe, és ő is látta ezeket a könyveket. And the books are opened, and there's an evaluation. És a könyvek meglettek nyitva, és egy értékelés folyt ott. That's going on. Ez ment ott. My wife has this vision, and little did we know that a feleségemnek tehát egy ilyen látomása volt, és nem igazán tudtuk pontosan, it's an event that actually takes place in hogy milyen események fognak megtörténni. Israel, in which the books are open and there's an evaluation. Ami Izraelre vonatkozott, és meglettek nyitva ezek a könyvek, és értékelés folyt. There's dreaming old dreams and visions and tehát tudjátok, hogy álmodni különféle álmokat, meg látni látomásokat. Going over some of the things that God has promised and remember. Amit Isten megígért. The word and different things like that. So my wife és különböző dolgok, mint ilyenek. Was also taken to this place in heaven. Tehát az én feleségem is el lett víve
ebbe a terembe, a mennybe. And I was in a meeting one time in Texas, and És egyszer egy alkalmon voltam Texasba. this meeting in Texas, one of our associate evangelists Az egyik hozzánk társult evangélistánknál had a large angel appear to him in his office. egy nagy, magas angyal jelent meg az ő irodájában. And I had been ministering on these scrolls that I'm going to talk about tonight, the scrolls of destiny. És erről fogunk beszélni az elhívási tekercsekről. It isn't even so much what I'm teaching on tonight. I'm sharing more revelation than anything. Sokat fogok tanítani ma este, sok kijelentést fogok megosztani. And it's about having an encounter tonight. Ez arról szól, hogy ilyen találkozás megtapasztalni. It's going to be about having an encounter. And so he's in his office, and this large angel walks into the office. Tehát ő lát ezt a hatalmas angyalt besétálni az ő irodájába, and gives him a scroll that és adott neki egy nagy tekercset, bigger than he is. ami tulajdonképpen még nagyobb volt, mint ő, mint az ember. Like a scroll, a large parchment type scroll. Tehát egy nagy pergamen jellegű tekercs, It's bigger than he is, and nagyobb, mint ő, he's told to open his mouth and eat this scroll. és az volt neki megmondva, hogy akkor most nyisd ki a szádat és edd meg. Now in the natural, you ain't going to get a scroll bigger than you down. Szóval a természetes szinten te nem tudsz megenni egy ilyen nagy tekercset, ami nagyobb, mint te vagy. And this angel, he eats the scroll. De az angyal azt mondta, edd meg ezt a tekercset. And all of a sudden, his ministry, he receives the instant download of És azonnal az ő szolgálata egy ilyen azonnali letöltést kapott a mennyből. things that are now happening in his ministry in the area of revelation, open heavens, visions. Ezekről a dolgokról, tehát kijelentések, nyitott menny. He said, ever since I ate that honey scroll in August Ő azt mondta, hogy azóta, hogy megettem ezt a méz tekercset augusztusban, our meeting in Texas, my ministry has been on fire. And azóta a szolgálatom tűzbe van.